Sziasztok! Folytatva az előző témát, most a fájlok importálásának hagyományos módját mutatom be nektek. Ehhez előbb kapcsoljuk ki a 3D Interconnectet, így eleve független lesz a SolidWorks modell az eredeti fájltól. Itt azt is megadhatjuk, hogy a geometriát hagyja meg felületmodellnek, vagy próbálja meg szilárdtestté alakítani. Step, IGES, ACES és Native CAD modellek esetén vegyük figyelembe, hogy a 3D Interconnect nélkül csupán a fájlban lévő geometriai adatok kerülnek importálásra. A fájjellemzők, anyagtulajdonságok és egyéb paraméterek azonban nem. Amennyiben rendelkezünk SolidWorks MBD licenccel, akkor termék- és gyártási információkat, más néven PMI adatokat is megjeleníthetünk. Legyen szó akár NX, Creo, CATIA vagy Step 242 típusú modellekről. A semleges, más néven neutrális fájlokat, mint a Parasolid Step IGES ACES, a legtöbb tervező szoftver képes megnyitni, mert nem tartalmaznak építési műveleteket, tervezői fát, csak a kész alakzat elemeit. Mivel a konvertálás, vagyis az átalakítás során a geometria hibás lehet, ezért indítsuk el az importálási diagnosztikát. Ellenőrizzük és szükség szerint javítsuk ki a problémás területeket. A SolidWorks alapértelmezetten a különálló felületelemek összefűzésével, új élek és csúcspontok kialakításával hozza létre a szilárdtestet. Mondhatni, kap egy új vászszerkezetet a modell. A hézagokat egy bizonyos tűréshatáron belül háromszögeléssel közelíti meg, és grafikusan elrejti azokat. A B-rep leképezés opciót bekapcsolva a térfogat határoló felületek módszere kerül felhasználásra. Az alapszabály az, hogy egy élhez két felületelem tartozhat. Így igyekszik a program minél jobban megőrizni az alakzat topológiáját, más szóval az eredeti vászszerkezetét, és ahhoz igazítani a felületelemeket. A tűréshatáron belül megmaradt hézagokat szintén tesszellációval egyenlíti ki. Tehát a felületek és a vászszerkezetek felüli megközelítés végeredménye elméletileg ugyanaz, de mégis függ a kiexportált adatok minőségétől. Továbbá a B-rep leképezés gyorsabb művelet az összefűzésnél, ez főként összetettebb modellek esetében tapasztalható. Ráadásul elkerülhető vele a legtöbb felületi hiba. A beállításoknál azt is megadhatjuk, hogy a SolidWorks a több testből álló, vagyis multibody alkatrészből összeállítást készítsen. Tehát a testeket alakítsa át különálló alkatrészfájlokká, és alkosson belőlük összeállítást. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!